A legtöbb gyerek látszólag könnyen és gyorsan elsajátítja az anyanyelvét. Vannak azonban olyan gyerekek, akiknél a nyelv elsajátítása nehezen megy. Ezt a fejlődési problémát úgy hívjuk specifikus nyelvi zavar, vagy röviden SNZ. Az érintett gyerekeknek nehézségeik vannak a nyelv elsajátításában, a beszédben és a beszéd megértésben. A specifikus nyelvi zavart mutató gyerekek ügyesek lehetnek olyan tevékenységekben, amelyekhez nem kell beszélni vagy beszédet megérteni. Jól tudnak például sportolni, zenélni, építeni, alkotni, és szívesen barátkoznak is. A specifikus nyelvfejlődési zavar rejtélyes dolog. Nem a hallás sérülése, és nem valamilyen testi betegség okozza. A legtöbb specifikus nyelvi zavart mutató gyereknek nehezen megy a beszéd, vagyis az, hogy a szavakból mondatokat hozzon létre. Ezt expresszív nyelvi zavarnak hívjuk. Néhány gyereknek az okoz problémát, hogy megértse, amit mások mondanak. Ezt receptív nyelvi zavarnak hívjuk. Nem mindig könnyű észrevenni, ha egy gyermeknek receptív nyelvi zavara van. Ők általában csak elkapnak egy-két szót, és nem teljesen értik meg, amit mások mondanak. A nyelv sokféleképpen szenvedhet zavart. Logopédus feladata megvizsgálni a gyereket, hogy felderítse pontosan, mik a nehézségei. Egyes gyerekek nehezen jönnek rá a szavak jelentésére. Összezavarja őket, ha valaki hosszú és bonyolult szavakat használ. Nehezen értik meg a hosszú és bonyolult mondatokat. Vannak gyerekek, akiknek szótalálási problémáik vannak. Még ha ismernek is egy szót, és tudják, mit jelent, nehezen jut eszükbe, és nem tudják mindig rögtön kimondani. Amikor a nyelvi zavart mutató gyerekek beszélnek, általában egyszerű mondatokat használnak. Hibásan használják a szavakat vagy a toldalékokat, és a beszédük olyan, mintha egy kisebb gyermek beszélne. Előfordul az is, hogy a nyelvi zavart mutató gyermek nem tud elég tisztán beszélni. Beszédük éretlennek tűnhet, nehéz megérteni, hogy mit mondanak. Például a gyerek azt mondja, hogy událtad a bétát, ahelyett, hogy ugráltak a békák. Ha egy nyelvi zavart mutató gyermeknek ilyenfajta nehézségei vannak a beszédben, idősebb korára általában sokat javulhat. Mivel nincsenek más szembetűnő tünetei, a specifikus nyelvi zavar egy rejtett fejlődési zavar. Fontos, hogy észrevegyük, ha egy gyereknek nyelvi zavara van. A nyelvi zavart mutató gyerekek sokszor nem tudnak megfelelően válaszolni arra, amit mások mondanak. És ha nem értjük meg a nehézségeiket, azt gondolhatjuk róluk, hogy tiszteletlenek, rendetlenek vagy lusták. Nagyon könnyen azt hihetik egyesek, hogy ha egy gyermek nem tud jól beszélni, akkor más sem tud jól csinálni. Valójában azonban a nyelvi zavart mutató gyerekek tehetségesek más dolgokban. Fontos ezeket a képességeket fejleszteni és bátorítani a gyerekeket olyan területeken, ahol jól teljesítenek és önbizalmat szerezhetnek. Reméljük, hasznosnak találta ezt a rövid filmet. Ha további információt szeretne, a csatorna oldalán kapcsolatot talál olyan szervezetekhez, amelyek segítenek a nyelvi zavart mutató gyerekeknek és családjuknak.